Aha, ide fogunk jönni, de akkor az azt jelenti, hogy ide portálom, mert még ezt a 20 métert sem vagyok hajlandó megtenni gyalog. Légy a be... Jó, oké. Gyorsan a potion-t azt pótoljuk. Nem kell pótolni. Akkor örülök. Az ugrás volt. Na nézzük. Menjünk akkor arra. Na az a küldetés az érdekesebb, ez az nem sztori alapú, hát valamint, hogy sztoria van, de ugye ez valami tuningol is. Hogy mit, azt nem tudom. Jó, a harc az most nem érdekel. Hát srácok, most ez van, most ilyen mellékek vannak, és az a baj, hogy tényleg nem maradjon ki semmi. Jó, tudom, az elején kimaradt vagy 4 ilyen mellék küldi. Most ezt úgy nem szívesen hagynám el. Egyébként olyan szívesen megnézném a fő küldetés szálat, hogy nagyjából hol tarthatok a sztoriban. Csak félek, hogy meglátok valami árul... Jó fele megyek? Dehogy megyek jó fele. Csak meglátok valami árulkodó küldetés nevet a végéről, és akkor azon állam már spoiler. Na, takarodj már onnan. A csokobónk seggét mindjárt megsütik. Na. Itt benéztem egy utcát. Hello. Ja, ide kellett jönnöm, ez az egyik hely, ahol ezeket a romokat át kell kutatnom. Na gyertek! Először is lebegni fogtok. Na, meg szerintem süssük is meg őket. Úgy a jó. Oké, párat eltettünk láb alól. Ja, még nem tudom felvenni. Előtte ezzel kell még végeznem. És az utolsó. Meg is van. Oké, meg valamiért jöttünk. Oké. Na és akkor van-e itt még mellék? Nincs. Jó, akkor innen kimegyünk. És átjövünk akkor erre a területre, mert itt aztán van. Szerintem először ezt csináljuk meg. És utána, ez most így rossz volt. Először be kéne fejezni a küldetéseket, amiket itt jelöl, és utána bemenni egy újba. Hogy egy picikét követhetőbb legyen. Na várjál, itt most nékem... Ide kéne jönni. Mert itt is van egy ilyen rom. Ja, kéne a pulykám. Tényleg srácok, most augusztusban fog jön egy rohadt jónak ígérkező horrorjáték. Ha tudnám a címét, még talán meg is mondanám, de azt hiszem Troy Baker lesz valakinek a hangja benne. Ahogy néztem, nem ilyen... Jó, fele megyek. Ahogy néztem, nem ilyen túlélő... Ó, bazzeg. Ó, a drága falusiakat le kell vágni, bazzeg. A francokat pussunk át, tehát nem fogok én ezekkel szenvedni. Főküli már nem sok van. Jaj, azt hittem, hogy spoiler az elantik. Az, igen, Lidérc, az. A Fort Solis. Gondolom azt, hogy horror game, meg hogy Troy Baker az segített. Hello? Jó fele megyek még mindig? Még mindig jó fele megyek. Itt se lehet csokobót használni. Az engem érdekelne, csak az, hogy annyi minden fog jönni még most augusztusban is, meg szeptember, október, aztán már novemberben nagyjából lecsillapodnak a kedélyek.
Ez még mindig nem... Ez az, amit keresünk? Nem. Az erre lesz. És jól néz ki, igen. Hát ez... Igen, Antik, ezért kezdtem el csodálkozni, mert én is így gondoltam. Vagy így tudtam, hogy te ha tudnád, hogy mi lesz, akkor se írnád le. Csak azt, amikor a szemem kezdte felfogni, hogy mekkora kapitális baromságot írsz, akkor mondom, jó van, oké, ez nem spoiler. Jó reggelt, Rise and Shine. Ó, viszont aztán muszáj vagyok leszedni. Na várják, csicskátlanítunk. Oké, na te jössz. És figyelj, felkapta a gömbjét, vagy az nem az volt? Jó, a felemelem van. Mindjárt az egész, nagyon jó. Jöhet a lézer. Jó, doktor geniálisan. Jöhet a lézer. Jöhet a sütő. Aztán minden, amink van, ezt így ráengedjük. A 53 ezeret az úgy végig rákúrtunk. Nagyon jó. Mindjárt meg is döglebezik. Wow. Ez így ki kellett volna már kapcsolni rég a limitet. És oda át lehetne menni egyébként. Ja, hát ott voltunk is. Na és akkor a következő helyszínünk... Hú, az nagyon ott van. Jó, de legalább egy helyen van minden. Self-determination az melyik? Ja, Doris kell megtalálni, illetve... Ezt meg már nem is mutatja. Ez egy felvehető küldetés, jó. Akkor irány ide. Roger Clark. Ő nincs meg, ő kicsoda? Dr. Genya, kitaláltam egy dolgot, nevezzük mondjuk lézernek. Uram, ezt már feltalálták. Váltságdíj $1 millió. Aztán vagy kinevetik, vagy elképednek, hogy... Hát az lehetetlen. Ja igen, annyi pénz nem is létezik. Ah, Arthur Morgan a Red Dead Redemption 2-ből. Az is öblös. De egyébként most ebben a játékban is tök jók a hangok, tehát a Sidet szinkronizáló színész Clive-nak a hangja is kurva jó. Na várjál, nem ezzel felveszünk egy új küldetést, én most nem felvenni akarok még, hanem tovább csapatni az egyiket. Úgy gyerekek, a Red Dead Redemption nagyon élném. Az annyira tetszik nekem az a játék, és nem vittem végig. Nem tudom, hogy mi akadályozott meg, elvittem egy ideig. De szerintem nagyjából ott keresgélnem kell? Na persze, hogy keresgélnem kell. De a történet negyedéig, egyharmadáig, hát a havas részről kijöttem, tehát a tutoriát ezt megcsináltam, nem is emlékszem, mi volt az utolsó feladat, amit kellett benne. Szit hangja inkább idegesítő volt? Az a jó kis mély búgó morgó. Női hangok terén nálam Jennifer Haley az, amelyik úgy viszi a pálmát. Vagy akár a... mondd már, Chloe, Aloy... Jól rémlik, hogy Chloe-nak meg Aloy-nak egy és ugyanaz a hangja? Persze nem tudok oda felugrani. Kit keresek egyébként? Csak úgy kérdem. Jó, Doris-t. Ennek van új cucca. Ja, jól rémlik, ó, köszi szépen. Szerintem is jó hangja volt Sidnek, olyan karakteres volt. Ő most a izében szerepelt, a Diablo 4-ben volt valakinek a hangja egyébként. Sokan legalábbis onnan ismerték föl. Na, ott kimegyek a területről. Hova kéne mennem?
Várj, itt még be lehet menni. Doris! Doris! Ez nem tudom, mi volt ez a hang, de... Az? De ez nem az, ez egy falusi. Lehet, hogy Mártától kéne megkérdezni, hogy itt van valahol. Most hagytam el a küldetés helyszínét. Most éppen itt alkudoznak az áron. Meg most elvileg a fél internet bele van zúgva annak a nőnek a hangjába, aki a... Ó, basszus, az Assassin's Creed-ben ő volt a narrátor, és valamelyik... Talán Istennek a hangja volt? Vagy minek? Nem fogok tudni nevet mondani, srácok. Én nem is hallottam azt a szinkron hangot szerintem soha büdös életbe. De amikor most ugye volt a Mirage-nak a trailere, akkor mindenki elolvadt tőle. Neked valamik Assassin's Creed-ből rémlik? Mármint Sid? Lehet egyébként. Ezeket a szinkron hangokat én nem tartom számon, tehát... Nagyjából a szinkron hangokat egyébként onnantól tartjuk számon, hogy megjelent David Hayter, meg Cam Clark a Metal Gear-ben, és onnantól valahogy úgy nívó... Lett nívója a szinkron szín. Megvan baszké, csak egy izébe le kellett volna menni. Just like old times. I'll give your offer some thought, my lady. How goes the investigation? Sid, what brings you to Martha's Rest? You. I heard you were out here on your own, tracking our slaver. I trust you're being careful. Of course. And it had to be me. The bearers from the Dragon's Eyrie confirmed a long-held suspicion of mine that the slaver we've been tracking is an old acquaintance. She's no fool. If we'd come in force, she would have spotted us straight away, and then vanished without a trace. That was her just now, wasn't it? So, was it a fruitful reunion? I'd say so. She tried to recruit me. Seems her time in Rosaria is coming to an end. She's abducted bearers from across the region and is looking to smuggle them back into Sambrek. After her brush with those beastmen on the road to Northreach, she hired herself an Imperial escort, which she wants me to join. She's dangerous, Sid, but I think I can stop her. Then I'm going with you. I'll take care of the escort. You can see the bearers to safety. Where are they? The Baum Archers, soon to break camp. You go on ahead. I'll follow once I've sent word back to the hideaway. Jó van, ez majd valahol folytatódik. Meg Tilk. Ja, izé. Igen, a Kratosnak a hangja. Diablo 4-ben meg Lorat majd, ezzel nekem nem mondasz semmit, ez olyan, mint amikor szikla jön és valamelyik Dark Souls-szal kapcsolatban leír, hogy hú, ez olyan, mint a nem tudom melyik boss, nem tudom melyik helyen, én meg itt pistlogok, hogy ez mi? Ez mi volt? Milyen nyelven volt? Jó, de hát ez az én hiányosságom, hogy Dark Souls-okkal nem játszottam. De egyébként most, hogyha az Elden Ringből mond valaki egy boss fight nevet, lehet, hogy már arra nem emlékszem. Ez a Picard vagy kicsoda az? Vagy Reikár, az ismerős. Érdekesen fogja a tálcát a hölgy, de nézd, olyan kis szakszerű. Csak az ujján. Clive, I was just about to send for you. I'd like you to take something to Sir Wade up in Eastpool. Seeds for planting. Thought it was about time they started growing their own food. I'll keep providing them with whatever they need in the meantime, of course. But if Eastpool's going to survive, it's got to be able to fend for itself. As of those poor bearers. They've lived their whole lives in servitude, but now they're their own masters. Small wonder they ain't got the foggiest how to provide for themselves. So it's up to us to teach them. And if you're wondering why you, well, the wagoneers taking supplies up that way have been coming back with more and more reports of Akashic around the village of late.
Sir Wade's putting a brave face on it, but I think even he's starting to worry. And if he's likely to share those concerns with anyone, it's you. Magukat kell vinnem, hogy tudják termeszteni Eastpoolban a saját cuccaikat. Thanks. Wouldn't ask if I didn't have to. There. That should be enough to keep him in Gazal Greens for a few years at least. Gazal Greens. Az csokobó eletel. Mouth-watering crop, I'll admit. But they're hardy, they grow fast, and they fill a hole. Better that than something that'll wither away at first frost. And chocobos love them too, which is no small thing. When I say all of us need to pull together to get Eastpool back on its feet, I mean all of us. They ain't exactly succulent, but cook 'em right and they're just about bearable. I'll take your word for it. Anyway, Sir Wade'll know what to do with them. And if he don't, well, I'll go up there and show him myself. I'm sure you will. Rekindling the flame. Jaj, nem priózuna. Nem, itt eddig is voltak antik, csak most nagyon sokat adott be egyszerre. Vagy 6-ot. 5-öt vagy 6-ot adott be, ami szokatlan a programtól, mert általában ilyen 2-3-at szokott. Na, ide kell jönni az előző küldihez, ide meg a másikhoz, és akkor voltak éppen utána majdnem, hogy meg is vagyunk. Igen, de hogy mondjam, még az ilyen küldetésekben is néha olyan történetek vannak, meg halleluja, hogy van gyorsutazás, tehát... Igen, most szeretem használni a gyorsutazást. Egyébként, hogyha privátban játszanék, akkor nem, akkor legyalogolnám. Levágnék mindenkit a francba. Nem itt egyébként a lore szempont, vagy nem is a lore szempontjából, hanem a történet szempontjából tök jó, hogy itt vannak. Most ugye ide telepítettünk egy csomó hordozót, és itt most saját maguk éldegélhetnek. Nincsenek gazdáik, tök szabadok. Lord Rossfield, what brings you to Eastpool? Hoztam magokat. A delivery from Martha. These are Gazal green seeds. Martha's keen to cut the apron strings then, is she? I jest, of course. You see, I had thought we might be able to revive the old wheat fields, but they'd long since gone to seed. Only without the seeds. Martha was hoping he might be able to show the bearers how to plant and tend these, so that they'll be able to fend for themselves. That's not a bad idea. These bearers had only recently escaped their bonds before we brought them here. They know little of freedom, of providing for themselves and their loved ones. Unless we teach them how to live like free men, I fear that all we have achieved in bringing them here is to exchange one master for another. Not that myself and the Guardians have been the best example to them so far, subsisting almost entirely on Martha's charity as we do. It's about time we all started to provide for ourselves, bearers and Guardians alike. Unfortunately, we've been a little too busy of late to focus on much besides bolstering our defenses. There have been alarming reports of... The horde is closing in. Na egyértelmű, hogy pont akkor jönnek az akasikok. All of them. Time it all. I thought we'd have more time. Gather the men in the square. Send to the rest for Ó, reinforcements. hagyjátok, majd én bedarálom őket. Yes, Sir Wade. The horde. A Kashek, a veritable legion of them. They've been seen prowling around the northern reaches for a while now. We don't have the numbers to hold back a swarm that size. I had hoped to build a perimeter wall so that myself and the Guardians might be able to defend the village, but... Now you're out of time. Precisely. If reinforcements from the rest arrive before they do, we may just scrape through, but I fear that's rather an enormous if. What if you could call on reinforcements from Eastpool? You mean the bearers? We brought them here so they might live, not die, fighting for their lives. So wait. You said you lack men to defend the village. Are the bearers not men? Do they not wish to see Eastpool saved? Though they may not be trained soldiers like your Guardians, what help they are able to offer could still prove the difference between victory and defeat. You're right. Lehet, hogy nem most kéne elmélkedni. I will
appealed to them. Ja, egyébként tényleg, hogy itt egy csomó hordozó, azok tudnak mágiát használni, tehát meg is tudnák védeni a falut. Azért egy másik dolog, hogy nincsenek kiképezve. Na figyeljetek, így lőttük tűzlabdát, és így szórtok villámot. We Guardians are few and our enemies many. But I swear we can defeat them with you at our side. A lelkesedés az szinte kicsattanó. To serve as bait for those fiends so that you and your men might be spared. And to think we trusted you. Say what you will. A home is not worth dying for. But it is worth fighting for. Hoppá, megjött Márta. Sir Wade fights to give you lot a chance. Just like I do. Just like Sid does. We all wanted to give you a home where you could be free. And you got one, didn't you? This place, Eastpool. This is your village. Your home. And if you don't fight to protect what's yours, you'll lose it. You know I'm right. This world wants to take everything from you. Everything. Your homes, your freedom, your very lives. So then, are you going to stand by and let that happen to you? Are you going to accept fate like good little Bran did and die, having never stood up for yourselves? Or will you fight like free men and women? Oké. A palacsintasütős serpe egyébként egy hatásos fegyver, láthattuk már Bud Spencer filmekben. What are you doing? All right. Give me a sword. I never dreamt I'd have a home of my own. And now that I have, I don't want to lose it. I will protect what's mine, or die trying. We all will. Free men and women, fighting together. Together. For Eastpool! For Eastpool! Thank you, Martha. Don't mention Az meg vagy Márta hamarabb ideért, mint a légió? promise me one thing. That you'll show them how free Vagy ő boys horda? fight. Gladly. És Márta egy vacak izével fog majd harcolni? Freezed Well, pool. if it was numbers you were lacking, you certainly won't be now. Thanks to you. Me? Oh, I just love the sound of my own voice. Oh. Lord Rossfield, my lady, we're ready. Szia, Ivor. So what's the plan of action? We'll divide our forces into several small detachments, Jó újság. each made up of guardians, bearers, and guards from the rest. These will position themselves at strategic points around the village. Jaj, ne. Upon engaging with the Akashic, each detachment will keep the creatures occupied as best they can, steadily retreating all the while. You're going to lure them into the village. I am. We will have neither the time nor the resources to treat the wounded, so injuries must be avoided at all costs. Instead, we will focus purely on defense at first. By coordinating our withdrawal through the use of messengers drawn from among the bearers, we will aim to have the swarm converge at a point of our choosing. With luck, that point will be the village square, the perfect place for our most able warriors to surround them and fall upon them, and for you and I to finish them off. A sound plan, but one that'll require a leader with a cool head and strong nerves to coordinate the retreat. I'd say you have both in abundance, Wade, but you'll be needed. Please, leave the last of the fighting to me. Ha! And let you have all the glory?
Sir Wade, they're here. Ezt már az előbb is mondtátok, hogy itt vannak. Then you know what you must do. Közben még a nő is ideért. We work together. Together. Everyone playing their part. Hú, ez most már belém égett. Other that no man might fall. That East Pool might live on. For Rosaria. For Rosaria! We've no time to argue, my lord. I'll do as you ask. And I will do as you ask. Na, az tök jó hely volt. A stream elején voltak elég komoly történések. Most mellékeket nyomok. És ahhoz képest, hogy ez egy mellék, ahhoz képest elég komoly története van ennek is. Tehát látod, addig csak magokat hoztunk ide, és most egy egész falut kell megvédeni az akashikoktól. Fú, gyerekek, itt valami hullámokban érkező rohamra kell majd számítani. Ó, hát te hol jöttetek be? Na jó va. Na. Mind lebegni fogtok. Ennyi. Ezt a sütőt is bekapcsolhatnám. Imádom ezt a légkeveréses sütőt. Ennyi. És felkapkodja őket, figyelj, de aranyosak. Megvárom, még leesnek, és... Na, és akkor szépen menjünk rájuk. Menj már a skorpiókra, köszi. Hoppá. Na, ezt egy kicsit beüzemeljük. Várjál, meg kéne állni, hogy dodge-oljunk egyet-kettőt. Egyet. Hát ezekre kár várni. Ketten vannak összvisz. Na most már többen vannak. Na gyertek szépen sorba ám. De mi volt ez a nagy fene nagy taktika, hogy majd jöttök, meg meg hozé, erre én harcolok egyedül. Csóri pújka, hallod. Össze is esett. Jó, ez is megvan. Gyere csak ide! Az derék volt. Mennek a magra. Süsd az enemit 2 percig, 3000 fokon, és élvezd a kiáramló illatokat. Igen. Rendeljen ön is Clive sütőt. Lord Rossfield, change of plan. Mert? What is it? Owl from the rest. An Akashic curl's been sighted on Rhiannon's ride and is headed in their direction. Well, the better half of her guard is here. So wait, how many Akashic remain in East Pool? Hard to say. My men are still facing some resistance, but I think the worst is behind us. I could order a detachment or two to fall back and... No, let them finish the job. You stay here too, Sir Wade. Your men need you. I'll go after the curl. Join me only when East Pool is won. If you're sure, my lord. May the Founder protect you. Hogy örül majd Clive-nak a gazdája? Milyen gazdája? Igen, és akkor most kéne ide jönni. Basszus, ezt csak gyalog fogom tudni megtenni. Egyébként Lidérc, mondtad korábban, hogy nem is szobor Jillnek a keze. Miért volt olyan jelent, amiben szobor volt? Vagy illetve kristályozódott? Az visszafordul az a folyamat, hogyha még időben elkapják. Csak van egy olyan állapot, aminél, hogyha már nem pihentetik a mágia használatot, akkor megállíthatatlan a folyamat. És Jill abban még nem lépett bele, ahogy Sid sem. Akashic Goblin. Akashic Goblin. Kár, nem lehet eltaposni őket. Jó, felemegyek.
Na, és akkor itt kéne... Szerintem megvan. Egy jó nagy sárkány kérek. Cecca. Hát majdnem sárkány. A cica nem fog repülni. Annyi, Lidérc, hogy írtad, amikor ott ment a parton a bulizás, hogy Jill keze nem is szobor. Azt ott mit értettél az alatt? Volt a jelenet, ahol már elkezdődött a kristályosodás? Jó, süssük meg a cecát. Jó, kezeljük meg sugárral. Úgy jó a cica. Baszki. Nem. De épp azt mondtam, hogy ha az még el is kezdődik, egy ideig még visszafordítható a folyamat, csak hogyha azt átlépik, akkor utána menthetetlen lesz a halálnak az elkerülése. Ugye ez volt a hordozóknak hát a legnagyobb rémálmuk, hogy túlhasználják őket, és akkor így halnak meg. Most komolyan, ezért az egy macskáért jöttem ide. Vagy jobb esetben csak Clive szíve volt kemény. Bár volt, más is kemény volt. Hidd el, megvolt Jill, megvolt a stepsister. Lord Rossfield, the Curl, is it? It's dead. Thank the Founder for that. And for you, my lord. We were able to eradicate the rest of the Horde. I have guardians posted around the village to keep watch for further attacks, but all seems quiet for now. I hesitate to say it, but I think it might be over. I think it might. We did it. A nagy nénikétek azt csinálta, meg én csináltam az egészet. Thank you, my friends. Senkit nem láttam küzdeni rajtam kívül. No, Sir Wade. It's us who should be thanking you. You brought us together. Showed us what it means to fight for what you hold dear. Tegnap ez We never had nothing to call our own before. We didn't know what it meant to protect it, but now we do. We really do. Forgive us, Sir Wade. You and your people saved us, and still we doubted you. But there's no doubt in my mind anymore. We're free men now, so we have to start acting like it. We have to fight to protect what's ours, to protect Eastpool. And we shall. We all shall. Together. This is our home. Nem mondom And ki. if anyone or anything tries to take it away, they'll have us to answer to. Come on then. Let's get to work. This village isn't gonna rebuild itself. A falu nem építi fel magát, az biztos. De egyébként tehát az ő sorsuk az hihetetlen, tehát egész életükben rabszolgák voltak, és sírtelenjében a maguk urai. Azért az úgy nem gyenge megtapasztalni egy ilyet. No. They're Rosarians. Mondjuk a videójátékosok szerintem már megtapasztalhatták. And I believe if he was still with us today, this is what he would have wanted. I believe you might be right. I shall remain here, my lord, and do what I can to help rebuild the village. After all, this is my home now too. And I could hardly call myself an Eastpoolian if I didn't pull my weight. I think you'll find it's Eastpudlian, Sir Wade. Eastpudlian. But you should be proud all the same. Opa, elnézést. I'll have to pull my weight too. Can't have the rest getting outclassed. Speaking of which, I ought to be getting back. Can we continue to count on your support, Martha? Of course. And I'd be counting on yours too. Us Rosarians have got to stick together, haven't we? Indeed we have. And Clive, come by the Golden Stables when you get the chance. I ain't paid you for delivering them seeds yet. All right. I will.
Na és akkor Márta meg a 4 kis csicskája már mennek is haza. Túl sűrű hallom most már ezt a szót. How could I forget? There's one sight that I shall never forget. You, facing off against that giant morble. Not a trace of fear on your face. Since that day, there have been more than a few times when I felt like giving up. When the odds seemed so stacked in the enemy's favor, I thought I may as well just lay down my sword and surrender. But every time I would think back to the look in your eyes that day and remember what it means to be a shield. Know that whatever trials Eastpool may face, I shall never lose courage. Thanks to you. So Wade, you have always been a true shield. I know that Eastpool, and indeed all of Rosaria, will be safe in your hands. Thank you, my lord. I know the rest of the world will be safe in yours. I'll do my best. Na és akkor menjünk a kocsmába inni egyet, hogy valami. Goldi pulóverének a dizájnja már meg is van. Together! Hát tegnap az tényleg vicces volt annál a bossnál. Na, egy feladat van, a 2? Nem, ezt már csak le kell adni. Igen, azt már csak le kell adni, ez pedig az utolsó ilyen, az is hívják, ilyen rom. Azt innen közelítjük meg. Szia, Frenzy! Mi újság? Na, egyből már fizeti az agybajomat, nézd meg, így kell ezt csinálni, na. Igazi testvér. Mi újság? Hogy halad a Diablo 4 platina? Még jobb kérdése van, hogy halad a Diablo 2 platina? Na, és akkor futi. Nem, ezek a goblinok engem most nagyon nem érdekelnek. Jaj, tudom hol vagyok. Nem, a hídon át kell menni mindenképpen. Ott fel, és akkor ott lesz még egy rom, azt kikutatjuk. Mártánál leadjuk. Aztán a Hideaway-nél is leadjuk, és akkor vége. Pitty. Hopp, itt van valami. Nézd már, a cirkusz megérkezett. Ajaj.